Évek óta egyre kedvezőtlenebbül alakul az időjárás Vajdaságban. Hogy ez pontosan mi okozza, a HAARP, a chemtrail vagy a globális felmelegedés, erről mindenkinek más a véleménye, és szeretném, ha a kommentek között minél többen le is írnák ezt. Én most nem foglalok állást a témában, mivel a jelenlegi helyzetünkben teljesen mindegy, hogy mi okozza, az egyetlen megoldás, ha megpróbálunk valahogy alkalmazkodni hozzá. Ez pedig úgy fog megvalósulni, hogy a tavalyi dohánytermés, ami nagyjából 60%-a lett a várt mennyiségnek, ennek az árát befektetjük egy öntözőrendszerbe. Reménykedve abban, hogy 2025-ben közelebb kerülhetünk a 100%-ra. Ez így elmondva nagyon egyszerűnek hangzik, de valójában meglepően bonyolult és költséges dologról van szó. Először tekintsük át, miből is épül majd fel ez a bizonyos öntözőrendszer. Először is szükség van egy parcellára, amin majd az öntözés zajlik. Ez elég nyilvánvaló, de mégis fontos megemlíteni. Minél nagyobb terület van egy táblában, annál jobb. Utána szükség van valamilyen kimeríthetetlen vízforrásra. Ez lehet tó vagy folyó, de ha egyik sem áll rendelkezésre, mint ahogy a mi esetünkben, akkor nem marad más, mint a kútfúrás. Annak ellenére, hogy a parcella egy tó partján fekszik, de erre majd visszatérünk később. Utána kell valami, ami ezt a vizet pumpálja, ezt egy búvászivattyúval oldjuk majd meg. Nyilván a szivattyúnak áramra is szüksége van, ami megint egy hatalmas probléma, mivel kilométerekre van a legközelebbi villanykaró, de erre is visszatérünk majd később. És mivel egy öntöződobos rendszerről lesz szó, ezért szükség van egy öntöződobra. Innentől kezdve tifonnak fogom nevezni, mert felénk így mondják. Nyilván különböző csövekre, vezetékekre, és végül szükség van valamilyen kultúrára, amit majd öntözünk, hogy valamennyi hasznot is termeljünk. Ahogy a videó elején említettem, ez nem lesz más, mint a dohány. Nyilván logikus lenne, hogy ebben a sorrendben haladjunk az eszközök beszerzésével, de egyrészt mivel váratlan fordulatokat ígértem, másrészt mivel a kútfúró valószínűleg csak márciusban ér rá, kezdjük most a lista közepéről, vagyis a tifonnal. Egy használt gépről van szó, 2 szezonban működött, utána 5-6 évig nem dolgoztak vele. Azóta egy fészer alatt pihen. Most úgy döntött a gazdája, hogy eladja, az ára pedig 3000 euró. 280 méteres, 63-as csővastagsággal, később elmagyarázom, mit jelentenek ezek a számok, de előbb próbáljuk meg kiszabadítani az eddigi helyéről.
is vagyunk. Röviden a működéséről. Itt áramlik majd be a víz, és ha ezek a csapok nyitva vannak, akkor ezen a két csövön ha pedig el vannak zárva, akkor keresztül ezen a turbinán. Ami egy égszíjjal meghajtja ezt az áttételt, és az áttételen keresztül a fogaskereket. Ezzel lassan fordítja az egész dobot, ami ezáltal magára tekeri a kihúzott csövet, a végén a vízágyúval. 280 méterre lehet maximum kihúzni, és 63 mm a cső belső vastagsága. A két csappal lehet szabályozni ennek a visszatekerésnek a sebességét. Ez a létező legegyszerűbb megoldás, ennél kevesebb alkatrészből valószínűleg nem is lehetne megoldani. Nyilván vannak szemmel látható problémák, például rosszul van rátekerve a cső és a vízágyú kopott, ezért ezt ki kell cserélni, de egyenlőre ennyit a Tifonról. A következő részben megpróbálunk valamit kezdeni az áram kérdéssel. Addig is nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornára.